Hát, sziasztok, Szoszki, én Marc vagyok, és egy új videót szeretnék bemutatni. Mindjárt leveszem a tévét, mert nagyon hangos. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvasd el a beszállítót. Hát, kicsit például. Na, hát, először is van egy két ágómam. Így néz ki, mint az készítésű. Ez nem annyira pörög. Látjátok, ez nem annyira pörög. Amúgy itt vannak a fidget spinnerjeim. Annyira sok van belőle. Itt van még egy, ez ilyen. Momentum. És ez jól pörög, van piros is. Ez is jól pörög. Akkor van egy ilyen világítósom. Ez is nagyon jó. Van egy aranyom, ami mondjuk inkább van egy zöldem. Itt van, jó a pörög nagyon. Itt is van egy, ez ilyen fidget spinner, ilyen aranyszínű. Így jól látjátok. Így van ilyen aranyszínű. Já van rajta. Oké. Itt van egy másik arany, de ez már vasból van. Ez nincsen mint az igazi arany. Oké. Ugye zöldet bemutattam. Van egy 5 ágú, amit én csináltam házi készítésű ragasztóból, csak már szétjött. Ez is jól pörög. Meg lehet venni a Keresztanyám boltjában, mert csináltam spinnereket ragasztóval. Meg lehet venni ott. Bartók Béla, vagy a Bartók Bélán lehet, vagy a izén. Itt van egy 5 ágú. Nagyon jól pörög, van nehezik az oldalán. Most jöjjenek a két különlegesen. Itt van egy szivárványos 3 ágú fidget spinner. Jól pörög nagyon. Meg lehet rendelni 5000 forint. Egy kicsit nagyon drága. Jöjjön a nagy fidget spinner. Szivárvány és dollár. Ez is jól pörög, nagyon. Ezt Balaton vettük, lehet rendelni is. 400 forintért lehet rendelni, de az biztos valami nagyon gagyi. Ezt 2600 forintért vettük. Nagyon jó az ára is, jó a hangja, halljátok. Nagyon jó pörög. Úgyhogy ez remek fidget spinner. Ez nagyon jó. Tudom, hogy fidget spinner kijön már a divatból, de nekem bejön még. Na, ha tetszett a videó, akkor ne felejtsétek el feliratkozni, és nyomjatok sok lájkot.